Sziasztok Budapestről, ahova megérkeztem, és már is megbüntettek. Ugyanis itt azért a Deák téren mindig ellenőrzik a jegyeket, ahogy régen is tették. Kálvin tér. De. Igen. Oké, akkor a Kálvin téren, de már Deák térre készültünk. Oda készülünk, igen. Most is oda készülünk. Most is a Deák térre készülünk, csak túlfutottuk, túlbeszéltük. És igen, nem állt be a szánk, szóval túlfutottunk, és a Kálvin téren rögtön meg is büntettek, mivel úgy gondoltuk, hogy tehát vármegyen napi jegyem volt, ami nem jó a BKV-re, és itt az ára. Helyszíni bírság, 12 000. Sziasztok Budapestről! Sziasztok a Várnegyedből! Most egy nagyon különleges helyet fogok megmutatni. Sikerült ugyanis belépőjegyet szereznünk a Karmelita kolostorba, ahol megnézzük, hogy miért is vált ez az épület híressé az elmúlt időben. Még oda se értünk a célunkhoz, már is egy olyan helyen sétálhatunk, ami az elmúlt rendszer idejében évekig le volt zárva. Szóval ide nem lehetett csak úgy besétálni. Megérkeztünk a Karmelita kolostorhoz, ami a célunk volt, és ahova igen nehezen tudtunk jegyet szerezni. Innen is köszönjük szépen Árpád! Szóval megérkeztünk a Karmelita kolostorhoz, ahol megnézzük az politikai élet leghíresebb épületét. Természetesen az is már volt rendszerben értendő, de eredetileg ez az épület nem politikai célokra épült, hanem Karmelita kolostor volt. A Fidesz kormányzás legismertebb épülete lett a Karmelita kolostor, mert 2019-ben ide tették át székhelyüket, és ez volt Orbán Viktornak a hivatalos munkahelye, és a sajtótájékoztatókat is annó Müller Cecília hírhedt sajtótájékoztatóit is innen közvetítették. Itt látható a régi színházterem, ahol 2014-ben volt az utolsó előadás, az információim helytállóak, és ebből lett a sajtóközpont. Ebben a teremben lépett fel Beethoven, ez volt egyetlen ismert budai fellépése. Azon adható, hogyha erre állunk, akkor balként fel alá tudjuk bemérni. Díszvendégek itt jöttek be, akik látogatóba érkeztek a Orbán Viktorhoz. Viszont maga a könyvtár szerintem az egy gyönyörűséges belső tér. A híres 1862-ben készült Perccel földgömb. Igaz, csak a másolata, mert az eredeti az a Széchenyi könyvtárban van. Kézzel készül ez is ugyanúgy, mint az eredeti. Orbán Viktor irodájaként ismert tárgyalóterem. És most kimegyünk a kertbe. Ugye innen nem szükséges más panoráma helyet sem keresni, mivel szerintem Budapest legszebb panorámája innen látható. Ilyen kékes, domborművel nyújtáló barokkos falfestésnek képzeljék el. Fortepánon ezen is erről is láthatóak fényképek, és ezt restaurálták, helyreállították. Érdekes módon a freskókat a mennyezeten eltakarták,
fel van újítva, de eltakarták. A puritán külsőt szerették volna, hogy domináljon. Müller Cecília itt szokott sajtótájékoztatót tartani, nekem ez a legsokkolóbb élményem. Tehát itt megyünk végig a Orbán Viktor tárgyalótermén. Dunakanyar. Minden így le van rakasztva, hogy rengeteg látogató, nehogy meg. Tehát a miniszterelnök a híres papírt daráló, amit a győzelem után, vagyis a veszteség után, itt kezdték gyorsan ledarálni az iratokat. Ez a híres rész, erkély, ahol kint állt újságot olvasva, miközben Magyar Péter ott állt szemben a Sándor palota erkélyén. A személyes íróasztala itt állt ezen a részen, ami állítólag családi örökség volt, és a miniszterelnök úr magával vitte. A pihenőszoba, kis puritán, kis ócska szekrényel. Itt ez a üzenet. Ennyi fért bele a 40 perces látogatásba. Ha Budapesten apró kis szobrokra bukkansz, akkor nagyon nagy a valószínűsége, hogy Kolotkón Mihály ukrán szobrász alkotásai, melyeket sokszor minden felavatás, vagy akár mindenféle engedély nélkül rak ki bizonyos helyekre, és sokan úgymond Kolotkó vadászok is lettek, én is közéjük tartozom. Már pontos számokat nem is tudom megmondani, hogy hány darab alkotása van, de több mint 40. Szerintem inkább közelít az 50-hez. Ebből nagyon sokat már megnéztem, megtaláltam korábban, és most is megpróbálok néhány újat megkeresni. Most a lebegő fuvola művészt keressük meg. Gyalog indultunk el, végig ilyen lépcsőkön sétálunk lefelé ugye könnyű, és így közelítjük meg a szobrot. Közben egész véletlenül rábukkantam egy 4 Michelin csillagot bezsebelt Umo nevű étteremre. Nem ez volt a célom, hogy itt tegyek, de most ezt nem lehet kihagyni, és már megyünk is be. Velem mindig ez történik, hogy nincs szerencsém, mert az az étterem, ami közben megtudtuk, csak ajánlást kapott, tehát a 4 ajánlást megkapta, ők csak este 6-kor lesznek nyitva, de itt mellette van egy 3 ajánlást kapott étterem, ami még inkább az én ízvilágom, mert az orosz, ukrán és arra kelet felé. Ide jövünk mindjárt vissza, amikor kinyit. Megérkezett a stroganoff marhám. Megnézzük. Finomnak kell legyen. Nagyon finom. Meg kellene mutatni így a kamerának is. És már meg is láttam. Itt van a híres fekvő fuvola művész. Átsétálunk a Széchenyi Lánchídon, mert a túloldalon keresünk egy újabb Kolotkó szobrot.
én már látom is a következő kis szobrot, a Piszkos Fred szobrot, melyel Kolotko Mihály Rejtő Jenő előtt akar tisztelegni. És köszi. És már itt is van. És úgy látom, hogy az orrát és a cipőjét simizik, mert az nagyon fényes. Ha ugye ismerjük Kolotko munkásságát, akkor csak az apró kis szobrok jutnak az eszünkbe, de van 2 nagy szobra is. Egy Roskovics, ahogy a festőt itt ábrázolja a festés közben, valamint egy Egerben a szőlőtaposó lány, amit még én sem láttam. Újabb szobor. Tényleg ott vannak a melbimbók. Igen. Egy újabb szobor, ami kutya, Luffy kutya csonttal nevűt találtuk most meg, ami Libido nevet is viseli, mert ugye itt női melleket fedezhetünk fel, ha jobban megnézzük. Újabb maci, a Mr. Bean-nek a mackója, de tulajdonképpen a Brexit nevet viseli. És hát ugye amiatt helyezte el ide Kolotko a Brexit idején. A Kolotkónak még az is egy különlegessége, hogy ugye 2 héttel azután került ki, mikor még kiköltöztünk az Egyesült Királyságba. Most, hogy ugye a Michael által újra felkapott lett Michael Jackson, megmutatom nektek Budapesten található zarándok helyet, ami már nagyon-nagyon régtől itt van, pontosan nem tudom, hogy mikortól, de itt található. És láthatóan nagyon-nagyon rendesen gondoskodnak is róla. Tehát Jackson rajongóknak kötelező. Most kitaláltam, hogy leszeretném vágatni a hajam, mert nem teljesen olyan, amilyet én szerettem volna. És itt most elég izgalmas lesz ez az utolsó 2 óra, mert el kell érnem a repülőgépet, és nekem 16:30-ra már ki kell érnem a legkésőbb, így hát nem tudom, reméljük beleférek. Elvileg néhány perc múlva sorra kerülök, mert ugye az a lényeg, hogy nekem holnap már dolgoznom kell. Sikerült levágatni a hajamat, és Ricsi vágta, úgyhogy ha ide jöttök a Petőfi Sándor utcába, és ilyen csini hajat akartok, mint az enyém, legalábbis az enyém nagyon csini, akkor Ricsit keressétek. Talán elérjük a gépet, már megtaláltam Tibort, és szaladunk a metróhoz. Majd beszámolok. Természetesen ilyenkor van itt is ilyen hatalmas sor, hogy most tényleg lehet, hogy lekésünk. De itt voltunk időben, ugye, ahogy kellett, vagy elszerveztem. Sikeresen elértünk a reptérre. De ért hozzám? De egyébként tudtam. És már várjuk a beszállást. Egészségetekre. És ha nem tettétek meg eddig, akkor kövessetek be. És akkor nem fogtok lemaradni a további utazásainkról, kalandjainkról. Köszönöm.